So in the first session we looked at how our ideas can become very concrete. Az első részben, tehát arról beszéltünk, hogy az elképzeléseink hogy tudnak így megfagyni, megkeményedni, nagyon konkréttá válni. And in this session I want to speak about how our experience can become very stagnant. Tehát az első rész az elképzeléseinkről szólt, most a második pedig a tapasztalatainkról, hogy most arról szeretnék beszélni, hogy a tapasztalataink hogy tudnak megkövesedni. And give you an example of how if you open up yourself to new ideas and new experiences, where it could lead to. És szeretnék egy példát is hozni arra, egy személyes példát, hogyha valóban megnyitod arra magadat, hogy történjen bármi, akkor az hova vezethet el téged. Because very often it's the things that you already believe about God that keeps you from experiencing God in a new way. Mert nagyon sokszor az áll útjában annak, hogy az Istent újszerűen tapasztald meg, hogy van róla egy elképzelésed, hogy milyen az Isten, és abban egyszerűen nem hagyod, hogy megtörténjen az, amit egyébként az Isten adna. Now I grew up in kind of a traditional Protestant Christian upbringing. Én egy olyan háttérből jövök, egy protestáns, ilyen tradicionális hívő háttér. Where our church had the truth. Ahol a mi gyülekezetünknek megvolt az igazsága, és tudtuk, hogy mi az igazság. Other Christian denominations had a little bit smaller portion of the truth. És úgy tekintettünk a körülöttünk levő más közösségekre, hogy nekik is, hát nem annyira, mint mi, ugye, de voltak ott is igazságok. And people who were not Christian had no truth. És akik nem voltak keresztények, azok nem tudtak az igazságról. Other religions was definitely of the devil. És ami a többi vallást illeti, az tudti, hogy az ördögtől van. And then in my relationship with God, he started opening me up to some new ideas. De a kapcsolatomban Istennel, Isten elkezdett engem valahogy nyitottabbá tenni újfajta látásra, új elképzelésekre. One of the ideas was at Colossians 1:17. Az egyik ilyen például a Kolossé 1:17. What does it mean that God is present everywhere? Mit jelent az, hogy Isten jelen van mindenhol? Mit jelent? What does it mean that he's active everywhere? Mit jelent az, hogy ő mindenhol nem csak jelen van, hanem aktívan van jelen? I started seeing the message of Jesus as a message that was breaking down all the boundaries and the walls. És egyre inkább kezdtem azt látni, hogy a Jézusban, az üzenet, amit az ő eseménye, az ő személye hordozott, az az, hogy az egész, minden arról szólt, hogy hogyan bontott le Jézus falakat, különböző falakat. Jesus didn't just fit into his culture and his religion. Nem igazából illeszkedett ő bele az ő saját vallásába. He honored and valued what was beautiful. Tisztelettel volt iránta, és ami benne szép volt és értékes, azt meg is tartotta. But he also rebelled against what became irrelevant. De lázadt olyan dolgok ellen, amik már elvesztették a hasznosságukat a közösségükben. Vagy már nem voltak relevánsak, már nem arról nem volt releváns. To follow Jesus means that there are times where you need to be a rebel. Én úgy látom, hogy Jézus követése azt is jelenti, hogy kellenek és lesznek olyan pillanatok, amikor lázadni fogsz. You've got to resist the traditions that subtract from the beauty of God. Hogy lesznek, amikor a tradícióid ellen lázadnod kell, mert az visszatart téged a szépségtől. Let me give you a practical story. Csak egy gyakorlati sztorit most hadd meséljek el. We always travel together and minister.
mindig együtt utazunk ugye Mariannel, és úgy szolgálunk. But in 2016, Marianne was looking after a project in South Africa and I traveled to the UK. De 2016-ban volt egy olyan időszak, amikor Mariannek Dél-Afrikában kellett maradnia, egy projekten dolgozott, és én egyedül mentem Angliába, egyedül utaztam el. And God has for many years worked in our hearts to say, how do we open it up for something bigger than what we used to? És már évek óta abban a történetben voltunk benne, hogy hogyan nyitjuk meg nagyobbra az egészet, aminek a része vagyunk, nagyobbra, mint ami eddig volt. And we ministered at a group about this size in the Lake District in the UK. És Angliában egy körülbelül ekkora kis közösséghez mentem egyébként, a Lake District, nem tudom hol van, mindegy, ott valahol. And beautiful Christians. Nagyon-nagyon szép keresztény közösség. And after one of the meetings I went to my room and I had an electronic Kindle. És akkor egyszer, ugye napokig voltam ott velük, és egyszer egy kis szünetben félrehúzottam a szobámba, és Kindle-t szoktam olvasni, ugye azt viszem magammal az utakra, és akkor ezt elővettem, hogy most olvasok. And the Kindle had an advert on of a book that was called Zen and the Birds of Appetite. És amikor kijöttem a Kindle-ömet, akkor feljött egy reklám, és az volt egy könyvet reklámozott, az volt a címe, hogy a zen, és az éhség, vagy az éhség madarai, vagy igen. I knew nothing about Zen. A lényeg az, hogy zen ott volt benne, és nekem semmi közöm a zenséghez. It's a Buddhist tradition. A zen az egy buddhista tradíció. And I saw the author was Thomas Merton. Thomas Merton volt a szerző, which was a Franciscan monk. Aki egyébként egy ferences szerzetes, és én ismerem őt. I thought this is interesting, so I downloaded, started reading. Úgyhogy azt gondoltam, hogy hát ez egy érdekes párosítás, akkor letöltöttem a könyvet, és azt kezdtem olvasni ennek a ferences szerzetesnek a könyvét. After reading about 2 chapters, I had a notification on my phone. És a második fejezetnél tartottam, akkor egyszer csak csipogott a telefonom. And it was the pastor with whom I was going to be the next week. És az a lelkipásztor küldött üzenetet, akihez éppen készültem a rákövetkező héten. And he said, "You're coming here next week, so I want to ask you a favor." Arról szólt az üzenet, hogy nagyon várunk téged, jövő héten ugye érkezel, viszont lenne egy nagy kérésem, ha szabad. There's a Zen community in our town who wants to have a conversation with us. Van itt a városunkban egy zen buddhista közösség, és meghívott bennünket, szeretne, hogyha beszélgetnénk velük. And I don't know what to do with it. Would you like to handle that? És őszintén szóval, nekem ez nem annyira kényelmes ez a helyzet, hogy helyettem el tudnád elintézni ezt a beszélgetést. So I just saw the Lord setting me up. És akkor hát úgy láttam, hogy szerintem ez az Úrtól jött, hogy ezt ő most így összerakta nekünk. I knew nothing about Zen, but that's what the conversation is about. Én magam nem tudok semmit a zenről, de hát pontosan azért beszélgetünk. Tehát arról szól a beszélgetés, hogy egymást megismerjük és egymást megértsük. You learn from one another. Hogy hiszen mindenkitől tudsz tanulni valamit. So I said, yes, please send me the details, and I contacted the Zen Center. Úgyhogy azt mondtam, hogy rendben, akkor légy szíves, küld el a kontaktot, és akkor majd felveszem a kapcsolatot, és akkor menjünk. So the next session I was with the group again. I said, won't you join me next week in the next town to go to a Zen Center? Úgyhogy amikor ugye visszatértem ehhez a csoporthoz, ahol most éppen voltunk, akkor mondtam nekik, hogy mit szólnátok, menjünk már együtt, kaptunk egy meghívást, menjünk el együtt egy zen buddhista kolostorba. You've heard all these beautiful ideas of being open. Here's an opportunity. Hiszen egész héten erről prédikálunk, hogy legyetek nyitottak, hát akkor hajrá, most meg lehet csinálni. So the next Thursday before I went to the meeting, I was praying, asking the Lord, what should I share? És ahogy készültem erre a találkozóra, hát azért imádkoztam. És tehát úgy kérdezgettem Istent, hogy mégis miről beszéljek itt majd.
And Mi az, amit megosztak magamból, vagy igen, mi legyen a and I téma. had a few suggestions I wanted to give to the Lord of what we should share. És nekem, tehát mondtam az Istennek, hogy én mire gondoltam, hogy miről szeretnék beszélni, volt egy pár elképzelésem. I said maybe we must do something non-confrontational, something philosophical about beauty. Már úgy voltam vele, hogy mi lenne, hogyha nem konfrontálódnánk most így az első alkalommal, hanem mondjuk beszélgessünk a szépségről, valami filozófiai témával készültem. And I felt the Lord said, no, I want you to share about the uniqueness of Jesus. Isten viszont azt mondta, hogy nem. Én azt szeretném, hogyha Jézus egyediségéről beszélnél. And I wasn't sure I heard right. És akkor úgy nem voltam benne biztos, hogy jól hallottam. So I said, okay, we'll see. Mondtam, hogy jó, majd meglátjuk. So that evening I gathered with my Christian friends and we knocked on the door. És akkor eljött az a bizonyos este, ballagtunk, és bekopogtunk a szerzetesekhez. And the Zen priest in his full priestly outfit, the big black outfit, opened the door. És ott állt az ajtóban egy buddhista pap, ilyen nagyon szép ünnepi ruhában volt, teljes ünnepi díszben várt engem. He said, are you Andre? I said, yes. Kérdezte, hogy André vagy? And he grabbed me and he hugged me. És akkor hatalmas ölelést kaptam tőle. And he just held me És csak fogott. beyond what I was comfortable with. Csak fogott, és már annyira nem, nekem ez kicsit sok volt ez az ölelés, tehát kicsit túl sokáig ott tartott engem. And then we all went and we sat in a circle on the floor. És akkor bementünk, és leültettek bennünket a földre, egy körbe leültünk beszélgetni. And I said, I don't know how this worked. Do you ask us questions? Do we ask you questions? És mondtam, hogy nem tudom, mondjátok, hogy csináljuk, hogy én kérdezek, vagy ti kérdeztek, vagy hogy legyen a ma este. And the lady who sat next to me was the partner of the priest. És egy hölgy ült mellettem, aki a szerzetesnek, aki a nagyfőnöknek volt a párja. And she said, no, can you please just tell us about Jesus? És azt mondta, hogy nem, annyit szeretnénk csak kérni, hogy kérlek, mesélj nekünk Jézusról. So my message was very simple. És akkor az üzenetem nagyon egyszerű volt. And that is, Jesus doesn't come to fulfill our religious expectations. És nagyjából arról szólt, hogy Jézus nem azért jött, hogy betöltse a mi elvárásainkat, amit a vallás iránta táplált. And I used a very simple example. És hoztam egy nagyon egyszerű példát. The Jews had a specific expectation of what the Messiah should be. Az, hogy a zsidóknak megvolt a nagyon konkrét elképzelése arról, hogy a messiásnak milyennek kell lennie. Jesus didn't come to say, you've always been right and I've come to confirm it. És nem azt mondta nekik Jézus, hogy mindig is igazatok volt, és most azért jöttem, hogy pecsétet tegyek erre, hogy igen, valóban igazatok volt. That's what we would like Revelation to be. Mondjuk általában ezt várjuk a kinyilatkozatástól, hogy a kinyilatkozatás megerősíti bennünk mindazt, amit eddig is hittünk. But Jesus comes and says, no one has known the Father. De Jézus azt mondja, hogy senki nem ismerte, és nem ismeri az Atyát. Despite all your studies and all your... Pedig mennyi mindent, tehát a évek óta tanultok róla, you've missed it. de valahogy elkerült a figyelmeteket az Atya. And so my message was kind of what we did in our first session, but Jesus introduces us to a God that's larger than our religion. És az üzenetem tulajdonképpen arról szólt, hogy Jézus egy olyan Istent mutat be nekünk, aki sokkal nagyobb, mint a mi saját vallásunk. I think that's the first time I ever said that. I like that. Azt hiszem, most mondtam ezt így először. Nekem ez tetszik, hogy nagyobb, mint a vallásunk. Jesus introduces us to a God that's larger than our religion. Tehát Jézus egy olyan atyát mutat be nekünk, aki nagyobb, mint a mi vallásunk. The way I said it to them is larger than our ideas of God.
Én ott akkor úgy mondtam, hogy nagyobb az az Isten, mint a mi elképzelésünk őróla. And so when I finished, Do you have you shared about Cornelius there or no? I'll get there. Yeah. És amikor befejeztem, when I finished, she said, "We've never had Jesus presented like that." azt mondták, hogy még sosem mesélt nekünk Jézusról senki úgy, ahogy most te. Because they overlook a castle where the Catholics executed the Protestants and Protestants executed the Catholics. Mert pont egy olyan helyen van egyébként ez a szerzetes rend, ahol a szomszédukban van egy kastély, vagy egy ilyen vár, ahol katolikusok is voltak korábban, meg protestánsok is, és egymást gyilkolták az évszázadok során, tehát többször váltották egymást, de mindig véres eseményekkel. And even listening to the street preachers, it was very violent. És azt mondták, hogy hallgatták ők az utcai evangelizátorokat is, de mindegyik olyan erőszakos dolgokról beszéltek. Was love me or I'll torture you forever. Hiszen az üzenet arról szól, hogy vagy szeretsz engem, vagy pedig örökre kínozni foglak. So their relationship was... Tessék? We will torture you forever. Did they really say that? That's the kind of... Like turn or burn, yeah. Igen, hogy megégsz, ugye tűzre vettetsz, hogyha nem hiszel bennem, hanem szeretsz engem. They said, Hát az kínzás. and then they said, but since we invited you last week, Jesus kept showing up when we were singing our mantras. De szeretném neked elmondani, hogy amióta meghívtuk benneteket a múlt héten, azóta Jézus minden nap itt volt velünk. Minden reggel, amikor összejöttünk énekelni, a mantrákat énekelünk, és itt volt Jézus minden nap. I said, what do you mean? És akkor kérdeztem, hogy And hogy érted, hogy itt volt Jézus? And then the Jedi, the Zen priest, told this story. És akkor a zen pap az elmondta ezt a történetet. He said, even this morning when we started singing our mantra, I saw a figure of light come through the window. Hogy például ma reggel is, amikor énekeltünk, akkor láttam egy alakot az ablakon keresztül, egy ilyen nagyon fényes alakot, And he had a cross in his hand. akinek a kezében kereszt volt. And he said, this is where all your ideas of God come to an end. És a keresztre mutatott ez az alak, és azt mondta, hogy ez az a hely, ahol az összes elképzelésetek lenullázódik. And I said, wow, if Jesus enjoys your mantra so much that he shows up when you sing it, won't he teach us your mantra? És akkor mondta, hú, ez nem semmi, de hogyha Jézus, amikor éneklitek a mantrátokat, akkor megjelenik nektek. Akkor szeretném, hogyha megtanítanátok nekem ezt a mantrát. Some of my Christian friends weren't that excited about learning a Buddhist mantra. A közösség, akivel jöttem, ugye azért azt láttam, hogy nem mindenki volt oda azért az ötletért, hogy akkor most itt mantrákat fogunk énekelni. They said, no, we first want to hear what it means. És akkor egyikük mondta is, hogy lehetséges az, hogy mielőtt még elkezdjük énekelni, szeretnénk megérteni, hogy miről szól, amit éneklünk. And this was a very ancient mantra 5,000 plus years ago. 5,000? Yeah, written in Sanskrit, one of the first Ez written. egy szanszkrit dal volt, vagy mantra, több mint 5000 éves. And the basic idea is, source of our existence, we see your face, we embrace you. És nagyjából arról szólt, hogy létezésünk forrása, látjuk a te arcodat, és átölelünk téged. I'm so glad that God did not wait for the Bible before he started speaking. És annyira jó látni azt, hogy Isten nem akkor kezdett el beszélni, amikor a Bibliát elkezdték írni, tehát Isten már azelőtt szólt az emberiséghez, mielőtt a Biblia elkezdődött. God didn't wait for the Jewish nation before he involved himself in people's lives. Isten jelen volt az emberek életébe, nem várt arra, hogy megszülessen a zsidó nép, jelen volt az emberiség életében korábban is. John 1 verse 10 says, the word has always been in the world.
A János 1:10, nem tudom, nem figyelek, az János 1:10 azt mondja, hogy the word was... Yes, the word was always in the world. Hogy a logos, az mindig itt volt a világban. But we did not recognize it. Csak mi nem ismertük őt fel. Jesus is not the first time that God becomes flesh. Nem Jézus volt az első alkalom, hogy Isten megtestesült. It's the first time that we realize that this has always been happening. Hanem Jézusban volt az a pillanat, amikor felismerhettük, hogy Isten mindig megtestesült itt a világban. Ő rajta keresztül döbbenhettünk rá, hogy Isten mindig megtestesült, már korábban is. That God has always invested himself into creation. Hogy az Isten beleöntötte önmagát az ő teremtett világába. So we sang that mantra with them. Úgyhogy elénekeltük velük ezt a mantrát, hogy létezésünk forrása látjuk az arcodat. A beautiful experience of Jesus. És számomra ez a Jézus megtapasztalása volt, és nagyon-nagyon jó volt, nagyon szép volt. I went home that night to my room and I was so buzzing and excited about what happened. Úgyhogy este, amikor hazamentem, annyira tele voltam ezzel az élménnyel, ami ott velünk történt.